Egyszer Berlinben a Gemälde Galerie közvetlen közelében a Landwehrkanál hídján bronzá vált egy mentőöv. Átsorgott ott valaki, lehetett éppen Bruno Ganznak nézni, de nem volt miért. Tél volt, közömbös, céltudatos, nem volt kit megmenteni. A török az imbízből észrevette, kiment hozzá, látta a toporgásából, hogy eleve idegen, kért tőle szépen tüzet. Ez az illető készségesen adott neki, csak hogy a hüvelykujjából, hogyan másképp, erre a török sájszészkedve elszaladt vissza a büféjébe. Akkor még toporgott kicsit, de megunta az angyal a fölöslegességét, becsattította a benzines tenyerét, bronzá változtatta a mentővet, fölakasztotta a korlátra, mentsétek meg magatokat. Egyszer Falk Péter megfogott egy példányt, persze még kisgyerekként. Bátorszéki kisgyerek volt, az égető tűznél elevenebb, szaladt utána korcsolyával, esetleg az illető szaladt ő utána, nem tudni. Sírt és birkózott, és a duplájára nőtt egy fehér párnaciha, amely csupa vér, csupa tok és csupa kétségbeesés. Ordított. Gágogásnak nem merném már nevezni. A hártyás lábaival kalapált az arcán, végül a nagy Peter Falk maradt ott a megtépett kis balonkabátjában, kezében egy darab szárny. Jó lesz, kémény pucolónak dadogta, és fekete lett a jó szeme a rémülettől. Iszonyú minden angyal, mondta később nevetve, de ezért nem kezeskedem. Neve vagy azonosító száma immár nem érdekes. Pecsétléptű, hidrogénszőkeségű, kicsivel inkább ormós, mint ormótlan, farhúsát veri a szolgálati fegyver, szereti a hagymát, a kisfiát, szeret vámosnak lenni, ha nem is ezt álmodta meg a lottón. Szabad idejében egy hobbija van, új lenyomatokat nagyít ki, aztán kihímezi. Már az egész rokonsági ott van a párnán, terítőn, subaszőnyegen, Gagariné például, aki rég nem is él. Ha valaki méretarányilag vagy rendőrileg ellenőrizni kívánja, áll elébe. Amikor szabadnapon leül a rekaméra, úgy érzi, híres, szép emberek benyúlnak és megérintik neki az intim szféráját. Alkonyatkor megáll a hosszú sornak háttal, belenéz a lenyugvó napba, hunyorog, és egyszer csak nem tud visszakapcsolni. Kinyittatta a lada csomagtartóját, kivetette a pótkereket, és most nem tud belenyúlni. Állnak ott a delikvensek, állok ott,
egész kis volumenű beregszászi cigarettacsempész toldzsekiben. Nézem ezt a nőt, ahogy pirosodik, mint a neon, mint a meleg vas. Fog találni 4 kartont, azt elveszi a megbeszélésünk szerint, aztán elenged, unokaöcsém feleségének keresztanyja utóvégre, illetve névadó szülője. De nem. Valami történik neki belül. Nem orvosi, ebben biztos, annál jóval mélyebb. A köldöke alatt, a méhe legközepében remegni kezd az angyalmotor, és érzi, ahogy az őszi tarlón nehézkesen, billegve elindul, mint egy kifutópályán, felemelkedik, eltűnik a felhők gyógygőzében, ezt képzeli, ezt a jó, hosszantartó suhanást a selyemégben, mert Budapest, vagy Bécs, vagy Berlin, pláne Párizs fölött csak más az ég. Nem ilyen pozdorja és pakura meszelés, és bárhol lenéz, cukorból vannak a lámpák, a fehérneműk, még talán a katonakombinék is.